Hallottátok, hogy ellopták a Mona Lisát a Louvre-ból? Na jó, nem most, hanem több mint 100 évvel ezelőtt. És ez az egyik kedvenc sztorim, mert nagyon vicces, és nagyon cuki is. Erről a sztoriról is olvashattok az Easy Hungarian magazinban. Nekem ez az egyik kedvenc szövegem. Ha érdekel ez a szöveg, vagy sok érdekes szöveg, akkor nézzétek meg a linket a leírásban, és legyetek magazinolvasók, mert az hasznos és érdekes is. Röviden az volt a sztori a Mona Lisával, hogy volt egy olasz férfi, Vincenzo Peruggia, és ő azt gondolta, hogy a Mona Lisa Olaszországé, tehát a Mona Lisának nem kellene a Louvre-ban, Franciaországban lenni, és ő szeretné hazavinni a Mona Lisát Olaszországba. És akkor bement a Louvre-ba, és kisétált a Mona Lisával. Igen. Ezt most már nehéz lenne megcsinálni, de több mint 100 évvel ezelőtt nem volt nagyon jó a Louvre biztonsági rendszere, és szerintem ez nagyon cuki, hogy Vincenzo azt gondolta, hogy hazaviszem a Mona Lisát Olaszországba, kész. Persze később a Mona Lisa visszakerült a Louvre-ba, és én sajnos még soha nem voltam a Louvre-ban, sőt, még Párizsban sem, de egyszer szívesen megnézném a Mona Lisát. Az a problémám csak, hogy mindig nagyon sok ember van ott, és egyszer voltam egy impresszionista kiállításon Budapesten. Az volt a címe, hogy Monet és barátai. Szerintem ez körülbelül 20 évvel ezelőtt volt. Én mindig nagyon szerettem az impresszionistákat, akkor, amikor fiatal voltam, akkor Monet volt a kedvencem, most talán Cézanne, de mindegyik impresszionista festőt szeretem. A Monet és barátai kiállítás, ez egy nagyon nagy kiállítás volt, rengeteg híres impresszionista festmény, vagyis kép volt itt Budapesten, a Szépművészeti Múzeumban. Tudjátok, ez az a múzeum, ami a Hősök terén van. Ha ismeritek Budapestet, akkor biztosan tudjátok, hogy miről beszélek. Na, és ez egy nagyon-nagyon népszerű kiállítás volt természetesen. Mindig rengeteg ember volt. És én tudtam, hogy meg akarom nézni, de hát sajnos nem néztem meg időben, és az utolsó nap akartam megnézni ezt a kiállítást, és azt hiszem, hogy 7:30-kor kezdtünk sorban állni, tehát 7:30-8 órakor mentünk oda a múzeum elé, és ott volt egy hosszú sor, sok-sok ember volt már ott, és kezdtünk sorban állni. Ez volt reggel 7:30-kor, és ha jól emlékszem, akkor délután 2-kor jutottunk be a kiállításra. Ez azt jelenti, hogy körülbelül 6,5 órát álltam sorban. És szerintem ez volt az első ilyen nagy kiállítás az életemben, amit láttam. Ráadásul a kedvenceim, az impresszionisták, és bementünk a múzeumba, és megláttam a képeket, és olyan fantasztikusak voltak, emlékszem, hogy nagyon fájt a lábam a sok sorban állástól, több mint 6 óráig álltam sorban, de olyan fantasztikusak voltak a képek, és olyan hihetetlen élmény volt látni az eredeti festményeket, hogy ott volt ugye Monet, Renoir, Degas, Cézanne, és hogyan festettek a kezükkel, tehát tényleg fantasztikus volt, és akkor azt gondoltam, hogy ha ez nem az utolsó nap lenne, akkor még egyszer sorban állnék 6,5 órát. Ma már ez sokkal egyszerűbb lenne, mert ma általában online kell jegyet venni, nagyon gyakran nem is lehet ott a múzeumnál jegyet venni. Online megveszed a jegyet, és akkor ott van, hogy mikor mehetsz be a múzeumba, nem kell sorban állni, és ez nagyon kényelmes. 20 évvel ezelőtt ez még nem így volt.
Sajnos nem tudok túl sokat a festészetről, és tipikus turista vagyok, hogy csak olyan múzeumba megyek, vagy olyan festők képeit nézem meg, akik nagyon híresek. Nemrég voltam a Van Gogh múzeumban, például Amsterdamban, és érdekes, hogy engem általában nagyon érdekel a kultúra, nagyon érdekelnek a művészetek. Például nagyon szeretek ugye olvasni, imádom a színházat és a balettot, és szeretem a festészetet is. Azért szeretem a művészeteket, mert szerintem fantasztikus látni, hogy az ember miket tud csinálni, miket tud alkotni. És nagyon szeretem ezt látni, és ezért szeretem a művészeteket is, és a sportot is. Na, és nagyon érdekes, hogy tényleg érdekel a művészet, de amikor egy nagyvárosban vagyok, turistaként, akkor gyakran nem megyek el a híres múzeumokba. Például voltam Firenzében, de nem voltam az Uffiziben. Tudom. A barátaim nem értették, hogy Firenzében voltál, és nem voltál az Uffiziben. De miért? Nem tudom, olyan sok program volt, és sajnálom, lehet, hogy ez rosszul hangzik, de a piacon voltunk sokat, és nem az Uffiziben. És például voltam Madridban is, de nem voltam a Prado múzeumban. Mondjuk Madridban csak 1-2 napig voltam, és ott is inkább a piacra mentem, és finomakat ettem. De például, amikor Rómában voltam, akkor elmentem a Vatikán múzeumba, és láttam híres festményeket, freskókat, szobrokat élőben, és nagyon, nagyon tetszett. Mindig olyan érdekes látni élőben valamit, amit nagyon sokszor láttam már könyvekben, például a Laokon szobrot rengetegszer láttam könyvekben, képeken, vagy fotókon, és most ugye láttam élőben is, és tényleg fantasztikus volt, de nagyon-nagyon-nagyon sok ember volt ott. Na, és az a kérdésem most, hogy ti szerettek múzeumokba járni? És ha turisták vagytok valahol, egy nagyvárosban, akkor ti elmentek a híres múzeumokba, vagy nem annyira érdekes nektek? Írjatok kommentet, és ha szeretnétek ilyen érdekes témákról olvasni, akkor gyertek az Easy Hungarian magazinba, és ha beszélgetni is szeretnétek, akkor gyertek az Easy Hungarian klubba. A magazint is és a klubot is megtaláljátok a patreon.com/Easy Hungarian oldalon, vagy nézzétek meg a linket a leírásban. Jó tanulást kívánok, sziasztok!